A helyi Kránclány néptáncsoport műsora nyitotta a Völcségi Könyvfesztivált Bonyhádon, ami már a 19. ilyen rendezvény volt a sorban. A fesztiválon rengeteg szerző mutatkozott be, és sok író-olvasó találkozóval is készültek a szervezők. Voltak, akik más településekről, például Szekszárdról érkeztek, hogy beleolvashassanak egy-egy friss kötetbe. Olvastam a Facebookon, és érdekelt. A Völcségi Könyvfesztiválon ma már hagyománynak számít, hogy egy helyi szerző vagy szerzőpáros könyvét is bemutatják. Ezt emelte ki köszöntőjében a település polgármestere Filóné Ferenc Hibolya, aki büszke arra, hogy a város egy ilyen nagy múltú fesztiválnak ad otthont. Aminek szívből örülök, hogy gyakorlatilag minden évben van olyan kiadvány és olyan megjelenés, ami helyi érdekeltségű, így van ez idén is, hiszen megjelenik egy újabb Bonyhád kötet, most éppen a Percekkel gyönyörű fájról, ami egy civil összefogásnak a köszönhetően jött létre. A könyvfesztiválon több mint 30 program közül válogathattak az érdeklődők.